Sziasztok! Itt vagyunk megint egy újabb videóban, és most letesztelünk 3 különböző fajta hangfalat, QSC K12.2, és ugye egy Mackie SRM 550, és a jól bevált QSC KS subwooferünk. Hát megnézzük, hogy szólnak így együtt. Nézzük külön-külön, hogy a QSC hogy szól a mélydával, és megnézzük külön, hogy a Mackie hogy szól, és megnézzük majd egybe is. És fontos hozzátennünk, hogy most nem az iPadnek a mikrofonjával fogjuk felvenni az egész hangot, hanem ezzel a szép mikrofonnal, ugye ez a Shure MV88, ezt az Eurhitmic-től kaptuk, úgyhogy nagyon köszönjük szépen nekik. Úgyhogy ez egyaránt egy ilyen mikrofon teszt is lesz. Ugye az Echo az flatten van, megnézzük, hogy mennyire fogja jól felvenni. Majd nyilván közel is mész hozzá Attila, aztán igen, megnézzük, hogy veszi. Úgyhogy most hallgassuk is meg a QSC Mackie Combo subwooferrel. There is a house in New Orleans they call the Rising Sun, and it's been the ruin of many a poor boy, and God, I know my mother was a tailor, sold my new blue jeans. Daddy was a gambler way down in New satisfied is when he's on the drunk. So now, mothers, tell your children not to do. Most pedig, ahogy a videó elején mondtuk, meg fogjuk külön hallgatni a két QSC-t, az egy QSC mélydával, addig nyilvánvalóan a Mackie-ket kihúzzuk, és akkor nézzük meg, hogy így milyen a hangja.
És akkor most meghallgatjuk a 2 Mekivel. Most így első hallásra azt hallottuk, hogy így csak a QRC-kkel a mély az nagyobb volt. Így kíváncsian várjuk, hogy mi lesz most a Mekikkel. Na hát ez volt a Mekivel. Hát szerintem azért ez hangosabb volt. Hát ugyebár a Meki már kicsit megöregedett, 10-14 azt hiszem. 14 éves. És ez a 2 QRC meg itt van nálunk 1 éve. Hát ezek vadonatújak. Fura. Nem tudom, nekem a QRC-nek a magasa ilyen fülvágós, tehát hogy bántja a fülemet, ilyen nagyon magas hangerőnél. Viszont a Meki az valahogy ezt a középmagasat nagyon hozza meg a mélyeket is. És így subwooferrel. Hát szerintem azért ez így jobb. Tehát ha azt nézzük, hogy ilyen hatalmas bulikra, tehát ilyen több száz főre, akkor ő azért a Mekivel jobban szól a mélyláda. Viszont amikor a QRC Meki kombó volt, akkor a magasabb, a közép és a mély az nagyon jól hallatszódott, tehát hogy így ki egyenlítették egymást, és tényleg sokkal tisztábban szólnak együtt, mint hogy külön-külön. Mi ugye egy ilyen pincehelyiségben vagyunk, ami olyan szempontból egy kicsit még vissza is fogja a hangot, mindennek a hangját, hogy ugye itt nem tud olyan hatalmas térbe elterülni a hang, mint mondjuk egy szabadtéren. És köszönjük szépen megint az Eurhythmicnek a Shure MV88-at, erről is fog érkezni egy videó, hogyha azt is szeretnétek, akkor nézzétek meg. Igazából itt teszteltük a mikrofont, a videóban pedig elmondjuk, hogy miket tud még. És hát akkor a videó végéhez értünk. Reméljük, hogy tetszett nektek ez a videó, és hoztunk valami újat számotokra. Úgyhogy majd a következő videóban találkozunk. Sziasztok!